Nógrádi Gábor a Miki és Zsi című regényéből a színdarabot írta Turcsik Viktor. Rendezte Demeter Éva és Turcsik Viktor. Ezt nem hiszem el! Most... Anya, nagyon rosszul hívtál. Sztoriban vagyunk. Ez a görény darai. Hallottad? Aliberáltad a görény darai két bele. Mi ez? Lélekkötömény vagy újság? Stílus, apján. Stílus. Oké, szóval. Görény darai. Milyen tisztelet, anyukám? Ki érdekel, hogy polgármester? Szemétséget szemétségre hallgat, és most végképp tudjon beszélni. Ilyen Zerénvár, ilyen a magyar-etióp barátság.
menjünk tovább! Jöhet a papaci, az már kiüti ezt pökenni barmon. Göré! Nem minden! Csak az alliteráció kedvéért. Göré így garag. Beült az újságíró szakör apukám. Elég! Paplaci családja él. Halálban rémülnének, ha véletlenül találkoznának vele. Majd őket is feltámasztjuk. Élesztük fel inkább Dr. Doolittle, kért az állatok nyelvén. Biztos a görénygaréval is szólt el. Ha szétmújunk egyet az akciót, én kiszállok. Ne csinál már az igaz. Csak te tudod megszerezni a holográfot. Erről van szó. Olyan alak kell, aki egyszer és mindenkorra elintéz az ügyet. A Julisztézám. Vagy a bulgari, mert császár, és azt csinálni akart, mert külföldi. Majom, hogy beszélnénk vele? Ő nem tud magyarul, mi meg nem tudom olaszul. Latinul. Julius Caesar latinul beszél. Ezt azért tudhatnád. Miért latinul tudunk? Nekem több ötletem is van. Sejtett? Csak egy személyről lehet így szó, mert most nincs idős. Kár, a március így körül gondoltam. Rólunk legyen tudunk valamit, és magyarok is. A nagyikámról, aki 5 éve halt meg Kiskundorozsmán, még többet tudok. Ha a nagyi feltámad a kiskorkolóval, úgy megveri a barait, mint a papát, amikor részeg eljött haza. Akkor már akkor máskorkor erősebb. Normális vagy. Ő még él? Kár, olyan jól fel lehetett volna támasztani. Kirizsi! Erős! Okos! Bátor! Magyar! És halott! Olvastam róla egy regényt. Ki tudnak kutatni a részleteket? Informátorok? Könyvtár. Rendben, akkor kiszavaztin is ide. A gondolat, hogy nagy teljesítményű számítógépek, finom lézeres holográfok és bioaktivizáló desztillátorok segítségével újra lehet éleszteni rég meghalt embereket, nem úgy. Már 1933-ban a Nobel-díjas francia fizikus Jean-Paul Dilettante is felfedezte, hogy ha az arra alkalmas műszerek majd egykor rendelkezésre állnak, lehetővé válik az újraélesztés. Bizonyos mértékű öröm mellett, mely nemzeti nagyjaink esetleges feltámasztásának szól, szívünket összeszorítja a félelem. Vajon ha mindenkit feltámasztunk, ki nekünk kedves? Nem lesz a Magyarországon elviselhetetlen a munkanélküliség. Vajon szükségünk van minden felfedezésre? No de öregem, mégis mi ez a magyar etióp barátság? Kérlek, én vagyok a magyar etióp baráti társaság dísztagja. No ne, ennek meg mi értelme? Micike, kérlek, világosítsa fel a kis állatkereskedő urat. A címeiről? A Vörös Kereszt tiszteletbeli titkára, a Dökesén kiszövetkező ellenőrző bizottságának aligazgatója, az Erénvári Kivizus Korpusz elnöke, a Helyi Állatvédő Bizottság védnöke, a Városi Bíróság ülnöke, a Gimnázium Baráti Körének főnöke, és még olyan 15 cégnek, csoportnak, egyesülésnek, bizottságnak a tagja, az irányítója, a főnöke, amelyeket már nem tudok felsorolni. Szerintem én vagyok Jemcikén, és ki tudja, hova jutok, ha meglátja ez a sok birka, mi ez a fejlődés? Készséggel állok a rendelkezésedet. Ezt remélem is, hiszen ezért kérettelek ide, barátom. A kapalajos és Éva Kódor által megintőtt állatokat gyorsan ezt szeretném távolítani a városból. Az hiszem, hogy jó üzletnek így érkezik az állatbeszolgáltatás? Ebben biztos vagyok. A késintjenek persze ígértem némi utalékot az üzletből. Nem probléma. De mégis, mikor érkezik az állatokat? Azonnal kezdjünk. Egy-két nap az egész. Ezt tényleg feltámadt! Nem látom jól! Várj, még elő a füst! Atyai!
szolgálni bennünket, és mind örökülünk. Ezt az anyajzét az osztályfőnökünknek tessék mondani. Alibá. Hagyd már abba a poénkodást. Ez nem a Magyarország. Ez nem a Magyarország. Jaj, nékem! Hol vagyok én most akkor? A szerintvári általános iskolában. Csajom. Honnan tudnám, hogy az általános iskola? Oskola? És ti akkor ki vagy? Tanulók. Az elit! Ezt éppen te mondod. Szűnjetek már meg! Az a helyzet, hogy tudományosan feltámasztott. Ezt érték? Hol vannak hűvitézeim? Hol a feleségem? Rájuk most nem volt idő, de később... Pofa be! Őket nem támasztottuk fel. Miért nem apró ember? Na erre hallják a tudoskát! Hát... Magának kell segítenie nekünk Pali bácsi. Segítség! Segítség! Nem lesz egyszerű bejutni a sótögöt. Nem is kell ingyen csinálni. Áll a polgármesterünk. Igen, van a könyvünk. Hú, öregem, ha nincs ebben a városban ezer, de mit újjon ki a fogam? 1200 forintban kell mennyi? Még eddig se tudsz számolni? 2 millió vagyok számolva a nullákkal. Igen, a nullákat egyáltalán nem érkelnek. A milliókornál inkább. Kezdjük itt Holló nénél. Egyedül van a kanária, meg mégsem volt a sajtoszó nála. Holló néni. Mit akartok? Városrendeletét hagyjuk végre. A városét, hogy ennek a gazdember polgármesterükért. A kanáriért jöttünk, szolgáltatja be. Szolgáltassa. Az? Na de miért? 200 forint. Nyerészkedtek gazemberek, hát van nektek szívetek. Mi a város szolgáljuk? Szerencsétlen barnok, nem tudjátok, hogy itt szolgáltok, és mire rájöttök, késő lesz. Ne fenyegetőzzön azon sem, mert büntetés van maga után! Ki után? Segítetek, Holló néni! Mit akarok én szerencsétlen? A kanárival! Tessék! Rendben, Csipeki tanár úr! Papa Lajos! Agyatlan! Hányszor is jártunk Füliget? Nem tartozok ide. Mert sem tudod számolni. Ah, és te lép a fiam! Most már olvasni, miért is ma szerünk el az NK-t. Mi? Kérem, a kötelességünket! Az én nektek kötelességem! Hallják csak, Sipikém! Vigyék csak azt a kis nőrönet, nehogy magának legyen bajádból! De hát harcolni kell ezek ellen, Holló asszony! Fáradt vagyok én ahhoz, elég lesz majd a gyereknek megmagyarázni, hogy miért ilyen béka felnőttek! Persze! Látogatok valaki a 15. században, meg minket akkor karóba húznak, ha tetszik értenék. Persze, persze, karóba húzás, ez rendben van. Ezt most hagyjuk. Egyébként egész menő néz ki, simán letagadhat 550 évet. Merje már szürke. Hát a törökkel ki harcol most? A törökkel? Már nincsenek törökök. Nem harcolunk senkivel. Béke van. Már vagy 300 éve kibe. Ott van vannak Törökországban. Csak turistaként látogathatnak el hozzá. Na meg értelmet csinálni, még kell kóstolni az igazi dürümet. És ki most a király? Olyan most nincs. Demokrácia van. Micsoda? Nincs harc és nincs király. Ez tényleg a Magyarország. Hát ez olyan dolog, hogy mindenki elmutatja a véleményét, de senkinek se vágják el a fejét. Na persze. Próbáld megmondani a kocka tanárulnak a véleményedet a házi feladatairól. Lehet, hogy porba humlik a fejed. Hát persze. Még most sem tökéletes minden. Értem. És miért pont engem támasztottatok fel? Csend, valaki jön. Ovele? Nem, csak olyanok, akik jót akarnak a kínzásunkkal. Kicsoda? Felnőttek! Biztos akkor is olyan józan voltál, mint most. Én a magam részéről nem adom a munkámat. Az igen.
Hallottam,
két ember a fán csivitelt, miközben három darabok hámcsákkal a falban. Egy értékben ebből mutatni kell. Ezek a mi állapai, amiket a két sintért vitálkozunk. Aki zerénkar fejlődését meggátolja, az az országok akar elromlást taszítani. Itt valaki szembeszedül a nép akaratával. Ez aztán jó, tehát mondhatom. Mi nem egész ezt akarjuk? Többet erővel, mint észszel. Ezt kérem, nem a nép akarata volt! Mit mond? Tudok magáról egy-két dolgot. Akár le is csukarthatom. Ajaj, ennek a polginak azt hiszem annyi. Szólaljanak már meg! Úgy tudom, a park közepén valami toronyház építését tervezték. Megmondom, hogy van. Nincsen mit rendben a dolgok. Mit beszél? Ebben a városban rend van! Rend van! Maguk miért hagyták, hogy így legyen? Ott jön a tervet, majd egy válaszol. Jó napot kívánok, tanárunk! Azt szeretném kérdezni Öntől, hogy miért hagyták a szerényvágyak, hogy elvedik állataikat és felhívják a parkokat? Na ide figyelj, kislányom! Először is van egy bódgyak dolgármesterünk. Garai Lámbornak hívják. Hé, ez fogja meg! És nem csak hülye, hanem egy ravaszcsaló is. Tudja maga, miért van a fia? Na de Sipeki bácsi, baj lesz! Nem kell félni. Van ennél a felfogalkodott folyamnál erősebb ember is ebben a városban. Mit mondtál te, krétanyalú? Te gyerekmásztól! Kirisi Pál, a barátom! Ez örület, ez hogy miért helyzetek önbe? A tanárról azt akartam mondani, hogy Kirisi erejével bír. Mármint lelkileg. Ez az, ilyen embert kell nekünk? Sipeli ide lennél a polgármesteri székbe! Akkor még félelmetesebb örények jönnek. Majd feltámasztunk valakit, hogy rendet tegyen!